Nagyon sok tisztelettel köszöntünk minden kedves nézőt, aki megtisztel bennünket figyelmével, és figyelemmel kíséri az idei Audi Ultra Cup sebességi vitorlás versenyt. Balatonfüredről jelentkezem, Nárai Vilmos vagyok, és szeretném elmondani, hogy ez most már talán akkor tradíció lesz, idén második alkalommal rendezzük meg a Kékszalag események keretei között ezt a sebességi versenyt, egy sebességi vitorlásversenyt, ami egy unikum, tulajdonképpen nem a szokványos pályaversenyt vagy túraversenyt, hanem egy olyan versenyt, amely arról szól, hogy melyik vitorlás tud a leggyorsabban egy bizonyos pályán átvitorlázni. 4 katamaránt fogunk ma látni, és szerencsére velünk van 2 szakértő is, akik nagyon értenek a katamaránokhoz, és remélem, hogy sok mindent megosztanak majd velünk. Először az egyik motorosban akkor szólítom Bakonyi Józsefet, aki remélem ott kíséri figyelemmel az eseményeket. Üdvözlöm a Digisport kedves nézőit az Audi Ultra Cup 2016-os gyorsasági versenyén. Bakonyi József vagyok, én fogom közvetíteni önöknek az 1-es, 2-es rajtvonalról az induló katamaránokat, de az idén a tavalyi szabályokhoz képest annyi változás van, hogy mindkét irányban megtehetik a távot a katamaránok. Kérem az operatőr kollégát, mutassuk meg a foileres katamaránt, az egyetlen olyan foileres katamarán nagyok közül, amely repülni képes, tehát mindkét testet ki tudja emelni, nem egy talpon viszi, hanem a levegőbe a víz felett körülbelül 1 méter, néha még talán ennél is magasabban tudják vinni a hajót. Tehát a kedves nézőknek igazán extrém látványosságban lesz részük. Már többször átfutottak itt a pályán próbaképpen a fiúk. Szerintem ezt meg fogják tenni még jó párszor. A szélviszonyok abszolút optimálisak, talán egy kicsit még erősek is. Ahogy szoktuk mondani, csíkos a víz, tehát nagyon-nagyon pöffös itt part közelbe, de cserébe fúj. Talán most az operatőr kollega jól meg tudja mutatni, hogy az RSM DTM foileres katamaránja Vándor Róbert kormányzásával épp most fog fordulni, és rá fog állni a pályára, és megejti. Mögötte látszik a háttérben Kajzer Kristóf extrém 40-es hajója, amely a 3. bronzérmet szerzett a 2016-os Kékszalag nagydíjon, Erste World nagydíjon. Ezúton is gratulálok neki, az RSM DTM pedig közvetlenül a nyomában a 4. helyen végzett a tegnapi versenyen. Ha megnézzük a hajókat, mindkét hajó reffelt nagyvitorlával jött ki a gyorsasági versenyre, tekintettel arra, hogy elég erős szélviszonyok vannak. Így körülbelül azt tudom mondani, hogy olyan 5 bufortos fújások vannak, de az alapszél az nagyon kevés. Tehát gyakorlatilag majdnem néha a szélcsendre fúj rá egy 5 bufortos fújás, ami körülbelül egy 30-35 km/h is jelenthet itt part közelbe. Nem tudom, mennyire látszik a kedves tévénézőknek. A Kajzer Kristóf most ejtett be, és talán most már a pályára fog érkezni. A sárga vitorlával, igen, a narancssárga vitorlával látjuk Kajzer Kristófot. Az RSM DTM az most várakozó állásponton van. Ő már lepróbálta a pályát, lehetőséget biztosít, úgy látom, a többi katamaránnak is. Hogyha egy kicsit jobbra fordulunk a kamerával, a 50-50-t húzzák vontán a motorcsónakkal. Hamarosan ő is fel fogja húzni a vitorláit. És ő is beszáll a versenybe. Kajzer Kristóf elkezdett a pályára ráejteni, elég komoly sebességgel. Egyetlen egy probléma van, hogy a Szent Miklós utasszállítóhajó épp most megy keresztbe a pályán. Talán a kedves nézők, tévénézők is látják, hogy ha Kristófnak szerencséje van, akkor éppen áthalad addigra a pályán, mire ő megérkezik a rajtvonalra, az 1-es, 2-es bólya közé. Nem, úgy dönt,
Úgy dönt, de igen, sikerül neki rájteni. Most ebben a pillanatban indul az idő, mérik az idejét az Extreme 40-nek. Most pedig az LSM DTM is elrajtolt. Akár időmérés nélkül is meg tudják állapítani a kedves tévénézők, hogy melyik hajó lesz gyorsabb. Ugyanis meg lehet látni a tévéképernyőn keresztül is, hogy melyik hajó ér át előbb a pályajeleken, és a következő két pályajel között mikor fejezi be a távot. A táv 800 méter. Ezt a 800 métert kell lehetőleg minél előbb megtenni a katamaránoknak. Ebben a pillanatban újra beerősödött a szél. Körülbelül 35 km 5 bufort közepét satszolok. Az RSM DTM az kifordult a versenyből, valószínűleg azért, hogy Kristóféknak legyen kényelmesen idejük bevitorlázni a pályát, nem akarják zavarni, ők már többször végigmentek a versenypályán. Kérem szépen, ebben a pillanatban mindegyik katamarán elhagyta a versenypályát, újra neki fognak futni. Átadom addig a szót a kettes hajónak. Rozsda, tiéd a szó. Sok szeretettel köszöntöm a Balatonfüredi nézőket az Audi Ultra Cup versenyen. Nagy Attila vagyok, a Team Blackjack katamarán kormányosa, és jelen esetben az Audi Ultra Cup kettes hajójának közvetítője. Azt gondolom, hogy a verseny kifejezetten izgalmasnak ígérkezik, hiszen a nemzetközi mezőnyben is nagy sikerrel szerepet kapott Extreme 40-es hajók közül. Itt van a Gajzer Kristóf által kormányzott Extreme Sailing Team. A GC32-es fedélzetén Vándor Róbert a szárnyas hajóval, magyar újdonságként itt van a 50-50, a kék szalag rekorder hajó, és a mezőnyben az egyetlen női kormányosként Virág Flóra, aki Nakra 17-esben készül az olimpiára. Azt gondolom, hogy ha az operatőr kolléga most ráfordul a pályára, akkor látni fogja a GC32-est foiler üzemmódban közlekedni felénk. Ezüst színű hajót kérem, hogy nézzük meg. Jobbra. A hajó kifejezett érdekessége, hogy a magyar mezőnyben ő az egyetlen, aki szárnyaló üzemmódban közlekedik. Az azt jelenti, hogy kis talpacskák vannak az uszonyai végén, minek segítségével képes felemelkedni a víz fölé. A fedélzetén olyan sporttársak versenyeznek, mint Vándor Róbert, Kalocsai Zsolt, akik általában a közönségjátékokról híresek, nem nagyon ismerik a veszélyt, a fizikai korlátokat és az időjárás akadályait. A hajó másik érdekesség, hogy a mostani 48. kékszalagon a 3. helyen érkezett be befutóként, és nagyon sokáig ő vezetett, a kenesei jelet az első helyen kerülte. Az RSM DTM hajót látjuk, igazodunk hozzájuk. Ha jól látható a képen, akkor éppen egy olyan manőverre készülnek, amiért visszamennek a pályára. A hajó 32 láb hosszú, talán az egyik legnagyobb beszerzési árral rendelkező versenygép a mezőnyben. Dubajban készül és szénszállal. A fedélzetén jól látható, hogy minden egyes legénységi tag mentőmellényben, protektorban és bukósakban vitorlázik.
A közelmúlt eseményei indokolják is ezt. Vándor Róbert a katamarán kormányosok közül a legkisebb. Meglátásom szerint ő az, aki éppen iszik. Az az elegáns mosoly tőle érkezett, és a legénység többi tagja is vízhűtéssel dobja föl magát a versenyre. A legénység tagjai Lange Péter, Kalocsai Zsolt, Gál Pisti, Vándor Róbert és Somi, és én tőlük várom a legnagyobb sebességet a mai nap folyamán. A szél nekik kedvez, a szög nekik kedvez, és addig, amíg nem indulnak el szárnyaló üzemmódban, addig bátran kapcsoljunk ki a stúdióba. Köszönöm, akkor innen a partról jelentkezünk. Talán beszéljünk egy picit a versenypályáról is, mert talán nézőink között vannak olyanok, akik tavaly ugye nem látták ezt a versenyt. Meg is fogjuk tudni mutatni ezt a pályát. Gyakorlatilag itt arról van szó, amint látják a kedves nézők, hogy a két piros bóját összekötő vonal, az lehet egyben a start és a célvonal is, hiszen a hajók mind a két irányból megközelíthetik azt a két sárga bója által alkotott kaput, amit ott piros vonallal jelöltünk középen. Az egyetlen megkötés az, hogy ezen át kell vitorlázniuk. Ugye úgy kell elképzelni most, hogy ott fölül a Tagore sétány felől fúj nagyjából a szél, egy északnyugati szél fúj itt Balatonfüred előtt. Ez azt jelenti, hogy ahogy mi mondjuk vitorlázók, félszélben teszik meg ezt a pályát a katamaránok mind a két irányba. Ez körülbelül azt jelenti, hogy ezeknek a hajóknak ez a leggyorsabb üzemmódjuk, tehát ezért is tettük ki így ezt a pályát. Viszont, mivel eltérő hajókról van szó, ezért egy picit eltérhet az a szög, amin ők a legnagyobb sebességüket érik el. Ezért hosszabbak a kezdő, illetve végpontokat jelző vonalak, ezek a piros bóják által jelzett sárga vonalak. Tulajdonképpen bármelyik hajó bármelyik pontjáról indulhat ennek a vonalnak, áthalad a kapun középen, és a másik vonalon ér célba. Na most ez egy érdekes verseny, ugyanis általában a vitorlás versenyeken nem nagyon számít, hogy ki milyen gyorsan megy, csak az, hogy hányadik helyen ér célba, teljesen mindegy, hogy mi a hajók közti különbség. Itt viszont teljesen mindegy, hogy ki mikor indul és mikor érkezik, mert csak egyetlen egy dolgot fogunk mérni, a sebességüket, és gyakorlatilag kétféle eredményt fogunk hirdetni a végén. Ugye a szervezőknek az volt a kívánsága, hogy egyrészt azt a hajót kell díjazni, amelyik itt 1 óra alatt, tehát 3 és 4 óra között ma délután eléri a lehető legnagyobb sebességet. Teljesen mindegy, hogy a pályának melyik részén, de hogy mi az a csúcssebesség, amit el lehet érni. Majd szakértőink biztos megsatszolják ezt, én még megtippelni sem merem, de biztos, hogy ezek a hajók elképesztő sebességre képesek. Úgyhogy ez az egyik eredmény, amit majd hamarosan megosztunk önökkel. A másik pedig az, hogy ezt a pályát milyen gyorsan, milyen átlagsebességgel tudják megtenni, akárhányszor próbálkozhatnak, csak a legjobb eredményük számít. Úgyhogy ezt a két eredményt fogjuk összevetni, és hát nagyon kíváncsi vagyok, ugye, amint már elhangzott, nem akárkik indulnak itt. Ugye láttuk az RSM DTM-et, ez egy GC32-es szárnyaló katamarán, amely különösen nagy szélben tud nagyon gyors lenni, és ma itt úgy tűnik, hogy nagy szél lesz. Ugye látjuk itt ezt a szárnyas kengurut, ez egy rövidebb katamarán, amelyik szintén óriási sebesség elérésére lehet képes. Aztán itt van Kaiser Kristófék korábban látott Extreme 40-ese, a tegnapi kékszalag Erste World nagydíjnak a 3. helyezettje. És hát még ugye nem nagyon láttuk, mert még csak most szerelik föl a hajót éppen a képen. Ugye a Pauger magyar cég által fejlesztett és gyártott 50-50-t, amely többek közt a kékszalag rekordját is tartja. Ugye ez egy egészen érdekes gép, aminek 2 árbóca van, és hát róla is tudjuk, hogy elképesztő sebességekre képes. Úgyhogy nagyon érdekes, hogy mi jöhet ki ebből. A kormányosa ugye Józsa Márton, kékszalag győztes, a csapatuk pedig
hát már nagyon sok tapasztalattal rendelkezik, és nem csak katamaránozni szoktak együtt, hanem a Wild Joe nevű tengeri hajón is komoly sikereket értek már el nagy tengeri versenyeken, úgyhogy azt hiszem, hogy minden tapasztalattal megáldott vitorlázókról van szó. Úgyhogy ők fognak itt nekiindulni ennek a pályának, természetesen a helyszíni nézők nagy örömére, akik ugye itt nézhetik ezt a versenyt a Balatonfüredi hajó állomásról. Azért ejtsünk szót néhány mondatban arról is, hogy ez miért most van ez a verseny, hiszen nem akármilyen hét van most, hanem a nyár egyik vitorlázási szempontból legaktívabb, legfontosabb hete, hiszen a kékszalag versenyeknek a 48-ja zajlott le itt éppen Balatonfüredi rajttal és céllal. Ugye csütörtökön rajtolt a kékszalag, és örömmel jelentettem, hogy ma már, ugye pénteken 11 óráig minden résztvevő befutott. Egy közép erős szeles kékszalagot láttunk, és fantasztikus állóképességről tettek tanúbizonyságot azok a hajók, akik végigvitorláztak rajta. Többek közt ezek a hajók is, akiket önök itt látnak, és akik olyan sportemberek, hogy vállalták azt, hogy egy kékszalag után, ami 8-10 óra komoly vitorlázást jelentett tegnap, a mai nap újra starthoz állnak, és eljönnek erre az Audi Ultra Cup sebességi versenyre. Én azt gondolom, hogy talán kommentátoraink most ott többet látnak a vízről, hogy mi is történik, úgyhogy úgy láttam, Rozsda ott van közelbe, úgyhogy szeretném hallani tőle, hogy mit lát, mit csinálnak a hajók. Örömmel mutatom be nektek az Extreme Sailing Series magyar csapatát, Kaiser Kristófot, aki nem csak a kedvesét vitte el erre a versenyre, hanem egy katamarásról is utánpótlás csemetét is. Őt láthatjuk fehér bukossakban, kékben, középen. Az Extreme 40-esnek a különleges érdekessége, hogy 40 csomós szélig javasolják a versenyben való használatát, és hogy láthatjuk, Kristófot nem nagyon zavarja sem a hullám, sem az időjárás, sem a kedvese. Fantasztikus sebességekre képes hajóval rendszeresen közlekednek 20-25 csomó felett is. Extreme 40-es gyenge szelekben hátrányban van a balatoni viszonyok között, hiszen több mint 1,5 tonna, azonban látszik a kékszalag eredményükön is, és a mostani sebességükön is, hogy szinte lubickolnak. Különlegesen veszélyes az a pozíció számukra, amikor a hajó orra kezd lefúrni a vízbe. Ezt laikusként onnan ismerhetjük fel, hogy porzik a víz a vitorla alatti testen. Ők is készülnek egy manőverhez. Abban a pillanatban Kristóf kiadja a parancsot és megmozgatja a legénységet, másznak át a másik oldalra, hiszen ne feledjük el, hogy a legénység a saját élő súlyával is egyensúlyban tartja a hajót. 5 fő személyzettel hajóznak most. Ezt egészíti ki a csemete és a kedves. Úgy látom, hogy megpróbálnak összemérni az RSM DTM csapatával. Nem volt elég nekik a csütörtöki mérkőzés. Egészen tisztán látszik, hogy folytatják a csatát. Az RSM DTM közlekedik a teljesen fekete vitorlával és 32-es rajtszámmal. Az oka nem bonyolult, 32 lába hosszú, és a fiúk úgy gondolták, hogy így könnyű megjegyezni a számukat. Egyes cinikusok szerint nem a kalocsai mintáról vették a dekorációt a hajóra, hanem Kalocsai Zsolt nevéből fakadóan keletkeztek a dekorációs elemek. De persze ez csak rossz indulatú cinizmusok terjesztik. A hajó majdnem fele annyi kiló, mint egy Extreme 40-es, ebből fakadóan sokkal jobban gyorsul. Ha az operatőr kolléga meg tudja mutatni, akkor jól láthatóak az emelkedés jelei, ha a srácok is egyetértenek velük, de most lepihennek. Azt javaslom, hogy addig nézzünk meg másik hajót.
Itt állok a Tagore sétány oldali rajt, illetve célvonalnál. Pillanatnyilag egyik katalán sem rajtolt el erről az oldalról. A 50-50 felhúzta már a vitorláit, a kollega talán tudja mutatni a kedves tévénézőknek. Ezek a tegnapi, a kékszalagon használt viharvitorlák, amiket most felhúztak, tehát a kicsi grósz, a 2 darab kicsi grósz, és most ezek is meg vannak reffelve, tehát kurtítva, míg tegnap igazából teljes vitorlázattal mentek, de egy kisebb viharvitorlával. Most még ezeket is megkurtították a szélerősségnek a függvényében, tehát nem kell nekik annyi felület ahhoz, hogy száguldjanak. Most hamarosan fel fogják húzni szerintem a fogvitorlát is, és akkor el fogják kezdeni a versenyzést. A szél a szokásos, pöffös itt part közelben, néha van egy 5-ös fújás, néha pedig szinte szélcsend van. Úgy látom, hogy igazából erről az oldalról jönnek a fújások, tehát tisztán északi szél fúj, és hogyha ebből az irányból közelítik meg a pályát a katamaránok, akkor 3/4 szélbe tudnak lerongyolni. Ha pedig a másik oldalról jönnek a Füred Hotel irányából visszafelé, akkor pedig igazából egy 4/4 szélbe tudnak átjönni a távon. Tehát mindenképpen azt tudom prognosztizálni, hogy a Tagore sétány felőli irányból fog megszületni a sebességrekord a mai nap. Mind a 4 katamarán megérkezett a Tagore sétány oldalára, tehát ezen a felé van az összes katamarán. Itt az Extreme, itt az RSM DTM és a kicsi is. A kis F20-as katamarán még 3/4 szélben nem ment végig a pályán. Valószínűleg ez azért van, mert ők nem tudnak reffelni, nem tudnak kurtítani a vitorlájukon, mert gyakorlatilag ez a szélerősség, ez már lehet, hogy nekik sok lesz. Igazából ki kell válniuk az optimális szélerősséget, és akkor kell végigmenniük majd a pályán ebből az irányból. Kaiser Kristóf beejtett most az Extreme 40-nel, és közelít a versenypályához. Megpróbál odáig rejszolni, amíg optimális szögbe tud rámenni a célvonalra. Nagyon-nagyon jó tempóban jön. Rá van engedve a líkocsira, a grósot is egy kicsit meg van engedve, és most már 3/4 szélbe közlekedik. 3/4 szélbe van már a hajó, áttette a kritikus félszélen, és 3/4 szélben száguldanak a Tagore sétány felőli célvonalon. Most fognak áthaladni, talán jól látják a kedves nézők. Ebben a pillanatban tekerik a csörlőt, adják a kakaót, mert most pont újra legyengült a szél, tehát nagyon-nagyon pöffös. Egyszer sok, egyszer kevés, megpróbálják ők optimálisan beállítani az adott szélviszonyokhoz a vitorlákat. Kérem az operatőr kollégát, hogy újra forduljunk vissza a célvonal irányából érkező katamaránok felé. Egyszerre úgy tűnik, hogy 2 katamarán rajtól, a legkisebb F20-as, Szárnyas Kenguru névre hallgató Nakra Karbon 20 katamarán, amelyet ebben a pillanatban 3-an lovagolnak. Egyetlen egy probléma van, hogy olyan szöget mennek, amely egyiknek jó, a másiknak nem, ezért gyakorlatilag lelazított genakkerrel közlekedik Diószegi Zoltán a Karbon 20-szal. Nagyon korrekt volt, Vándor Róbert kifordult, kihalzolt a kis katamarán elől, és hagyja őt végigmenni a pályán. Azt látom, hogy nem tudnak olyan szöget menni, hogy pályán maradjanak a genakkerrel, ugyanis sok egy kicsit a genakker erre a szélre, tompábban megy a katamarán, mint ahogy a pálya be van állítva. Tehát gyakorlatilag ez a futam, hogyha be is fut a 2 piros bólya között a Füredi Hotel oldalán, a Füredi Hoteli oldalon, akkor sem lesz érvényes, mert a 2 sárga bólya között nem haladt el az F20-as Nakra. Átadom a szót Rozsdának a 2-es hajóba, te többet látsz. Mit látsz róluk? Ha jól látják a kedves nézők, megpróbáljuk elcsípni a Szárnyas Kengurút. Tisztán látszik, hogy a legénység itt is 2 bokós isakot, illetve
Egy csillogó fejet választott a biztonság megőrzése érdekében. A hajó alapvetően kétszemélyes, ám most kiegészítették a legénységet virágflórával. Hárman próbálják megdönteni az eddig elért sebességet. A katamarán érdekessége, hogy nem rendelkezik reffelhető, azaz csökkenthető vitorlával, így bármilyen időjárási viszonyok között kénytelenek ezzel a vitorlával menni. Eddig tartott az ő veretésük, most egy kis pihenés következik, aztán megyünk a következő után. Kicsit hagyjuk őket. Beszéljünk talán addig arról, hogy mennyiben különbözik most ez a verseny a tavalyitól. Ugye tavaly hát elég gyenge szél volt a Kékszalagon is, és az Audi Ultra Cup is inkább egy gyengeszeles menet volt. A létező legnagyobb vitorláikat próbálták fölhúzni a katamaránok, illetve az egyik Libera is részt vett. Egyébként most jól látszik, nagyon jól látszik, hogy az RSM DTM hogyan is szárnyal. Egyébként érdemes erről a hajóról elmondani, hogy ez a GC32-es típus a világ egyik talán legismertebb vitorlásverseny sorozatának most a hajó típusa, ez az Extreme Sailing Series-nek a típusa. Most erre váltottak, ezzel a szárnyaló katamaránnal versenyeznek a világ legjobb vitorlázói, és járnak, mint a Forma 1 városról városra, kikötőről kikötőre, és okoznak nagy élményt a nézőknek, mert ezeket a versenyeket, ahol így repülnek ezek a hajók, mint itt az RSM DTM, ezeket mindig part közelben rendezik. A vitorlázás egyik nagyon fontos célja mostanában az, hogy minél látványosabb és minél élvezhetőbb versenyeket tartsanak. Ilyet szeretnénk mi is egyébként ezzel az Audi Ultra Cuppal önöknek mutatni. Hát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó menet volt különben, úgyhogy szinte biztos, hogy talán az eddigi összes közül ez volt a leggyorsabb. A fiúk gratulálnak is maguknak. Úgyhogy érdemes lesz majd őket közelebbről is megnézni, hogy hogyan is működtetik ezt a hajót. A másik dolog, amiről érdemes beszélni, nyilván a szél, hogy milyen most a szél. Most erre a hétre végül is a meteorológia azt jósolta, hogy végig erős szél lesz, és ez nagyjából be is következett bizonyos gyengülésekkel. Itt most megismétlik nekünk, nézzék ezeket az uszonyokat, amik megfelelő szögben vannak behajlítva, és ugye azokat is föl leállítják, pontosan annak érdekében, hogy a megfelelő vitorlázathoz és szélerőhöz állítva így tudjanak repülni. Ugye gyakorlatilag azon dőlhet el az ilyen hajók közti verseny, hogy ki az, aki többet tud tartózkodni a levegőben. Elképesztő képek ezek, elképesztő. Nem is tudom, milyen érzés lehet. Nem tudom, hogy Rozsda, voltál-e már ilyen hajón? Mert kíváncsi lennék, hogy milyen élményeid vannak, amikor így 30 csomó körül repül az ember a víz felett. Esetleg megoszthatnánk a nézőkkel. Rozsda, akkor téged kérnélek meg, hogy mesélj egy kicsit arról, hogy milyen így repülni a víz felett. Nem tudom, hallasz-e? Az előbb talán jól láthatták a nézők, hogy elég nehezen tudtuk utolérni azt az ezüst kis hajót, amelyiken RSM DTM felirat van. Ő a GC32-es, pillanatnyilag talán a legnagyobb sebességpotenciállal rendelkezik. Nekem mindig megtobogtatja a szívemet, hogyha őket repülni látom. De a titkos favorit még várat magára, hiszen a 50-50 még nem ment egy kört sem. Ám addig a GC32-es egész magasra rakta a mércét. A közelmúltban történt az olasz Gardotavon egy elég szomorú baleset pont egy ilyen típusú hajóval. Egy operatőr kolléga nem volt elég gyors a motorosával, és ott maradt előtte. Sajnos sikerült összetörniük a hajót és a motorost, és mi igyekszünk ezt elkerülni, ezért aztán annyi megértést kérek a nézőktől, hogy mi hátulról mutatjuk az RSM DTM hajót, és nem előről. Talán érthető, hiszen mindenki bukósakban van.
Várjuk a következő hajót és várjuk a következő bejelentkezőt, addig átadjuk a szót a másik hajónak. Ebben a pillanatban haladt el mellettünk az RSM DTM-ben Rubik. Vitorlázó nevén, ugye, tisztességes nevén Vándor Róbert, kormányozta a 32-es repülőgép. A kedves nézőknek abban a szerencsében lesz részük a mai napon, hogy ebbe az erős szélbe élvezhetik az extrém sportnak a szépségét, a vitorlás extrém sportnak, mert most tényleg az. Ezt úgy szoktuk mondani Kiskatamaránban, hogy száguldunk és félünk. Nem tudom, mennyire megy át a tévéképernyőn keresztül, amikor hatalmas sebességgel ezeken a hidrofoiler szárnyakon repülnek a víz felett, majd pedig elfogy a fújás, vagy megelőzik a szelet, és Louvre-ba, tehát szél felé bedől az egész csapat, és nagyon-nagyon sok vizet kapnak. Azt hiszem elmondhatjuk, hogy a Kiskatamarán, az F20 katamarán után talán ezen a hajón lesznek a legvizesebbek a matrózok. Átadnám a szót a kettes hajónak, a szárnyas kenguruhoz. Rozsda, mi újság szárnyas kengurunál? Talán emlékeznek rá a nézők, hogy említettem, hogy egy hölgyversenyző a legénység tagja ebben a hajóban. Megpróbálják visszafele is teljesíteni a pályát. Idefelé egy bőszeles vitorlával jöttek, most anélkül mennek. Komoly erőkifejtést igényel, hogy talpon maradjanak. Összetapad a csillogó fejű barátom és egy dekoratív hölgy, és megpróbálják a sebességet a maximumra hozni, de úgy láttam, hogy komoly erőfejtést igényel az is, hogy egyáltalán talpon maradjon a hajó. A Nakra 20-as C-vertes hajó, ez azt jelenti, hogy kellő sebességgel ő is ki tud emelkedni, ám nem tartósan. Ez jól látható a görbe kis vertjükkel. A kormánynál bent Diószegi Zoltán, aki Magyarország kiskatamaránusai közül második pillanatilag a ranglistán, talán nem véletlenül. Velük szemben jól látható az RSM DTM, aki ismét szárnyaló üzemmódban jön. Röpcsiznek, menjünk rá technikával. Fantasztikus látvány. Megpróbálunk mögöttük menni és haladni velük. Kettes hajó előtt megy az RSM DTM, és megpróbáljuk utolérni őket. Oké, a kettes motorcsónak követi az RSM DTM-et, talán a parton állóknak is jól látható, hogy mi sem megyünk lassan, és ők sem. Ebben a pillanatban 2,5-3 tonna felhajtó eredkezik a szárnyas verten, viszont amikor ez megszűnik, vagy a hajónk rossz irányba kormányozza Vándor Róbert, abban a pillanatban a nézők elé eső test leesik a vízre, és kénytelenek újra és újra szárnya kapni. A teljes legénység munkájára szükség van, valaki a nagy vitorlát, valaki a fogvitorlát, és közben a harmadik ember a szárnyakat állítja annak érdekében, hogy ezt a sebességet el tudják érni. Mondhatnám azt is, hogy köszönjük, hogy az RSM DTM légitársaságot választották. A szövetségi kitő előtt leszálltunk. Ugye nem véletlenül tartja ez a hajó, az RSM DTM a Kenese Keszthely rekordot. Aztán itt van nekünk egy másik rekorderünk is, természetesen a 50-50, akik még úgy látszik, hogy még várnak talán azért, hogy a végén ők futhassák a legjobb időt. Úgyhogy ők még legalábbis a képek tanúsága szerint, amit itt látunk, még nem indultak neki, na talán majd most már úgy látom, hogy mind a két testen kicsavarják a fokokat, tehát ez azt fogja jelenteni, hogy valamikor ők is megpróbálják. Egyébként nagyon érdekes ez a dolog, hogy így a nézők orra előtt lehet ezeket a hajókat megcsodálni, hiszen normális esetben, amikor a versenyek, mondjuk a Balaton megkerülése, például a kék szalag, vagy a keleti medencét megkerülő fehér szalag zajlik, akkor a nézők nem ilyen szerencsések, hiszen csak elrajtolni látják általában ezeket a hajókat egymás mellett, aztán pillanatok alatt elvesznek a távolban, és hát bizony maximum fotókon, vagy hogyha néha van online
vagy pedig televíziós közvetítés, akkor annak a jóvoltából tudják figyelemmel kísérni, hogy valójában mi is zajlik a vízen. Ezek az atléták, tehát tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam, hogy akik ezen a hajón vitorláznak, akár a 50-50-n, akár az RSM DTM-en, vagy az Extreme 40-esen, ők tényleg igazi atléták, fantasztikus teljesítményre van szükségük, amit itt most a 50 mindjárt meg is mutat a nézőknek. Hívom Bakonyi Józsefet, aki ott van egész közvetlen mellettük. Mit látsz? Kedves tévénézők, egy igazi hungarikumot látnak itt a képernyőn. Érkezik a magyar gyártmányú Pauger Kft. Által gyártott zseniális szerkezet, ami semmihez sem hasonlítható. 2 árbóccal, 2 riggel, 2 grosszal és 2 fogvitorlával rendelkezik. Ez a specialitása, a többi katamaránra ugye csak egy rig van. Sajnos pekjük van a fiúknak, mert épp elment a fújás, és nem tudnak megfelelő sebességgel végigszágoldani a pályán. Na de se baj, majd a következő körbe. Kérem a kollégát, adjuk újra a rajtot. Extreme 40. Kérem a kollégát, adjuk. Íme, itt van Kaiser Kristóf, most ebben a pillanatban haladt át a rajtvonalon, és hatalmas sebességgel, egy nagyon jó fújással végig fog száguldani a pályán. Megverem Reszkirót, hogy utol fogja érni a 50-50-t. Átadnám a szót Rozsdának, te közelebb vagy, mi a helyzet a 50-vel? 50-50, csökkentett nagy vitorlával próbálja a pályát. Én úgy érzem, hogy egyelőre csak a szögeket gyakorolják. Vélelmezem, hogy Józsa Márton kezében még nagyon sebességpotenciál van, hiszen pont ők verték meg a tavalyi sebességi versenyen a Blackjacket, és most is úgy látom, hogy egyelőre azt próbálgatják, hogy mi az a szög, amiben a pályán átvéve a legnagyobb sebességet tudják elérni. A hajó külön érdekessége, hogy nem használ folylokot, úgynevezett szárnyakat, viszont ezt kompenzálandó 2 darab árbóc és 2 darab 50 lábas hajótest van alattuk. A hajó szélessége közel 8 méter. Ne felejtsük el, hogy ez azt jelenti, hogy 32 négyzetméternyi hálófelületen szaladgálnak a srácok. Egy kezdő házaspár kis lakásának méretével egyező. első körén túl vagyunk, azt gondolom, hogy adjuk vissza a lehetőséget más hajóknak, és abban a pillanatban, hogy újra próbálkoznak, mi rajtuk leszünk. Ismét az RSM DTM egyik kísérletét látjuk, amint itt elhagyja a piros bóját, ahogy már elmondtuk, ugye gyakorlatilag ez a rajtvonal, és ezen száguldva át kell menni egy 2 sárga bója által alkotott kapun, majd pedig elérni a célvonalat, ami szintén 2 piros bója jelez majd. Egyébként talán beszéljünk egy picit a tegnap lezajlott, úgy mondjuk így az Audi Ultra Cup előversenyéről is, mégpedig a 48. Kékszalag Erste World nagydíjról, ahol hát bizony ugyanezek a hajók játszották a főszerepet, talán egy főszereplő hiányzik, ugye Litkei Farkas Festipay nevű hajója ma nem vállalta, hogy részt vegyen ezen a versenyen. Egy nagyon, nagyon komoly verseny zajlott, és hogy mennyire ezek a katamaránok uralják már a magyar vizeket, azt jól mutatja, hogy gyakorlatilag ugye a Balatonfüredről indul a Kékszalag, Balatonkenesénél ugyanaz a 4 hajó alkotta az első 4-et, mint aki végül 150 kilométerrel később azt a 4 hajót alkotta, amelyik elsőként futott be. Úgyhogy egymással vívtak egy külön versenyt, és ebből a 4 hajóból láthatunk itt ma gyakorlatilag 3-at, az RSM DTM-et, a 50-50-t és a Kaiser Kristóf kormányozta Extreme 40-est, az Extreme Sailing Teamnek a hajóját, amit már többször mutattunk ugye a narancsárga vitorlával. Úgy látom, hogy az RSM DTM most megpihen. Megkérdezem valamelyik szakkommentátorunkat, hogy van-e újabb induló esetleg a másik oldalról, vagy pedig ők jönnek vissza. Úgy látom.
Rozsdát hívom, aki a Balatonfüredi móló közeléből nézi az eseményeket. Rozsda, el tudod nekünk mondani, hogy hányan kíváncsiak erre? Azt hiszem, erre a komoly látványosságra, amit most látunk itt Balatonfüred előtt. Na, nagyon sok szeretettel köszöntjük a füredi nézőket a Balatonfüredi mólón. Igazán büszkeségre adhatok ott minden szervezőknek, minden rendezőknek, hogy a katamarán versenyzés, a kékszalag már ilyen nagy sikernek örvend, hogy nem csak a laikusok, hanem családtagjaik, szeretteik mind kilátogattak és megnézik a vitorlás versenyt. Talán az is egy hatalmas szó, hogy ezek a hajók Magyarországon megtekinthetőek, és az is egy borzasztó szerencsés összefüggés, hogy mindezt Negyed-Sötös Beaufort közötti erős szélben tehetjük meg. A nézők köszöntése után visszatérünk a pályára, és megnézzük, hogy állnak a szárnyas kengurujék. Pillanatnyilag a szárnyas kengurut látjuk átszáguldani a pályán. Ugye ez egy kisebb katamarán, majd mindjárt meg fogjuk mutatni azt is, hogy ő is tud repülni. Gyakorlatilag látják a nézők, ahogy az uszonya a lúv oldalon, ahogy mi hívjuk, tehát a szél felőli oldalon kint van a vízből. Hárman alkotják pillanatnyilag a csapatot, és hát bizony komoly nehézségeik vannak azzal, hogy egyensúlyban tartsák a hajót. Amint látják itt a fényes fejű fiatalember egy úgynevezett trapézon lóg, és a saját súlyát így kívülre helyezi a talpon, és ezzel próbálja visszahúzni a hajót. Egy kicsit talán túl vannak vitorlázva ehhez a szélhez, itt nem csak ezt a kis orvitorlát, ezt az úgynevezett fokot, hanem egy nagy orvitorlát is használnak, és hát lehet, hogy ez egy picit sok erre a szélre. Valójában ez egy nagyon könnyű hajó, amelyik nem indulhat a kékszalagon, mert a kékszalagon csak olyan hajók indulnak, amelyeknek a személyzete legalább 3 fő, és ez a hajócskának az alapszemélyzete tulajdonképpen csak 2 személyes, de ők is vállalták, hogy az Audi Ultra Cupon ma itt vannak. Viszont úgy hallom a kollégáktól, hogy az RSM DTM újra elindult, várnánk egy bejelentkezést az egyes hajóról hozzá. Egyes hajóból Bakony Józsi jelentkezik. Ebben a pillanatban nem sokkal ezelőtt elrajtolt újra, neki futott az RSM DTM. Pekére ismét nincs szél, valaki kapcsolgatja a ventilátor kapcsolót, ahogy szoktuk mondani viccesen. Én úgy látom, hogy abba is hagyja, tehát nem futja végig ezt a pályát. Extreme 40 viszont érkezik. Kérem az operatőr kollégát, forduljunk balra. Érkezik a pályára, a rajtvonalra az Extreme 40 újra. Ő az a hajó, aki legkönnyebben tudja ezeket a pöffös szélviszonyokat kezelni, tekintettel a súlyára. Őnála már csak a 50-50 lesz nehezebb, hogyha újra neki fut itt a pályának, de most őnek is pekje van, mert nincs fújás. Lehet, hogy látják a kedves tévénézők is a képernyőn, hogy egészen sima a víz, és most fog érkezni egy pöff. Most fog érkezni, látom a vízen érkezik egy pöff, ebbe a pillanatban kapják meg, és tudják venni a 2 sárga bólya közötti területet, fel is tették egy talpra, hogy csökkentsék a súrlódást a vízfelületen, és száguldanak a Füred Hotel felőli befutóra. Átadom a szót Rozsdának, mi a helyzet, Rozsda? Felénk elég nedves a vidék. Azt hiszem, hogy Kristóféknak, ahogy mondtad, visszakapcsolták a ventilátort. Úgyhogy én azt látom, hogy most nem őszinte a mosoly a fiatalembernek, kellőképpen izgul, de nagyon jó tempót mentek. Előbb-utóbb majd mondjatok nekünk időeredményt is, hiszen nagyon lelkesen szaladgálnak a srácok, megérdemelnék, hogy motiváljuk őket egy sebességértékkel. Megérkeztünk a pálya végére, úgyhogy nézzetek meg nyugodtan egy másik hajót. Egyes hajó jelentkezik újra, a 50-50 egészen messziről fut neki a pályának.
Szinte Kerese irányából érkezik. Behúzott vitorlákkal. Egy 3-4 szélbe rongyol a magyar Hungarikum a rajtvonalra. Hamarosan egész közelről fogják látni a kedves nézők ezt a csodálatos szerkezetet. Picit rá van engedve a fogvitorlákra, tekintettel arra, hogy milyen szöget mennek. Ugye ilyenkor mindig a vitorlázók hozzáállítják az optimális szélirányhoz a vitorlákat, hogy abszolút maximális teljesítményt tudjanak nyújtani. 50-50 meggondolta. Nem rajtol el mégsem. Meghazolnak. Ebben a pillanatban átmentek a vitorlák. A másik oldalra újra szelet fognak, és elindulnak visszafelé. Valószínűleg tartom, hogy azt látom, hogy nem jó szögbe mentek a pályára, és úgy ítélték meg, hogy nem tudják végigvinni optimális szögön a versenypályán. Ezért újra neki futnak, és valószínűleg magasabbról fognak elindulni. Visszaadom a sót a Partnak. Part, te jössz. Akkor nem tudom, hogy a kedves nézők mennyit tudnak erről a hajóról, a 50-50-ről, de talán most ne is őróla beszéljünk, hanem megérkeztek az első eredmények, és azt gondolom, hogy ez most már mindenkit nagyon izgat, hiszen most már több mint 40 perce próbálkoznak a hajók, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy a tippünk az bejött. Az első helyen pillanatnyilag Vándor Robertéknek a GC32-es az RSM DTM van, aki 58 km/h sebességet ért el, 39 másodperc alatt teljesítette a pályát. Tehát az 58 km/h-val vezeti a csúcssebesség kategóriát, és 39 másodperces idejével pedig a legrövidebb idő alatt tudta teljesíteni ezt a 800 méteres pályát. Pillanatnyilag második helyen az Extreme Sailing Team áll, dr. Kaiser Kristóf kormányzásával. Kaiser doktor nem orvos, hanem egy nagyon schneidig ügyvéd egyébként, hogyha valaki nem itt a vízen találkozik vele, akkor általában sötét öltönyt hord és nyakkendőt. Ők 48 km/h értek el, és 43 másodperc alatt sikerült teljesíteniük a pályát. A 50-50-nek pillanatnyilag még nincsen érvényes kísérlete, úgyhogy ők a 4. helyen állnak, harmadik pedig a szárnyas kenguru, lemaradva a nagyobb katamaránok versenyétől. Úgyhogy most elég izgalmas a kérdés, hogy sikerül-e az RSM DTM-nek az eddig elért fantasztikus eredményét, ezt az 58 km/h megdönteni bármelyik másiknak, akár az Extreme 40-esnek, akár pedig a 50-50-nek. Úgyhogy erre várunk választ, erre rendelkezésre áll még az én órám szerint körülbelül 12 perc. Ugye 4 óráig lehet kísérletezni, még addig a hajók többször nekifuthatnak, jöhet olyan szél, ami esetleg felgyorsítja őket, de lehet pehjük is, hogyha esetleg kisebb szél van, és akkor már nem lesz lehetőség arra, hogy jó eredményt érjenek el. Rozsda, azt hiszem, hogy a közelében van a vezető RSM DTM-nek, úgyhogy halljuk őt. Vándor Robiék újabb kísérletet tesznek a sebesség megdöntésére. Mi már tudjuk, ők még nem, hogy eddig ővék a sebességrekord. Robi egyszer azt mondta nekem, hogy olyan érzés a hajójukon menni, mintha valaki egy robogóval átmenne az automosóba. Talán most megpróbáljuk megmutatni a közönségnek is, hogy tényleg ez történik velük. Néha elég nehéz utolérni a srácokat, de talán megpróbálható. Amit viszonyításképpen az RSM DTM 2, azaz 2 reffel, 2 mérettel csökkentette a nagy vitorláját. Egy picit utal arra is, hogy azért ez elég erős szélben történik. Elköszönök a közönségtől egy pillanatra, és elmondom nekik motiválásképpen, hogy állnak. Átranyolt a 50-50 a rajtvonalon. Nagyon komoly pöfföt kapott, tökéletes szögbe érkeztek a pályára, és nagyon jó szélviszonyok között, nagyon jó tempóba fognak átfutni. Úgy látom, hogy teljesen jó iramba fogják ezt a futamot teljesíteni. Újra kapott egy frissülést, ha jól látom innen messziről, még egyet. Nézzék meg, hölgyeim és uraim, szinte jacuzzi van a Lee oldalon. Fröcsög a víz, akkora tempót tudnak menni a hajóval.
Közben elrajtolt az Extreme 40-es is Kaiser Kristóffal. Ő is hatalmas tempóban vágtat a befutó felé. Ő is tökéletes szögbe tudja teljesíteni a versenypályát. Visszaadom a szót a Rozsdának. Rozsda, mi a helyzet a másik oldalon? Most érkezik hozzák a 50-50. Nagyságrendel jobb szöget tudtak menni, mint az előbb. A fiúk elégedettebbek, de azt hiszem, hogy következő manőver még gyorsabb lesz. Jól látható. Hoppá, hoppá, hoppá! Most láttuk azt a jelenetet, miért fontos a bukósak. A perdülésnél a bukó megvédte Józsa Márton életét, hiszen megütötte a fejét és el is terült azonnal a hajón. Talán nem is kell nagyon magyaráznom, miért vannak ennyire felöltözve a fiúk. Karbon készülődik. F20 karbon, szárnyas kenguru. Egyes hajó jelentkezik, szárnyas kenguru, F20 karbon katamarán. Újra neki fut a rajtvonalnak. Genakkert fölrántották. Még egy kicsit feszítenek rajta, mert nem elég feszes az első éle. Most fognak szelet fogni, és megpróbálják teljesíteni a versenypályát azon a szögön, ami nekik annyira nem optimális. Diószegi Zoltán előtt Virág Flóra, az egyedüli női magyar katamarános, a trapézon pedig Jankovics Gábor, a Ventiló 28 mancsafja, a Váradi Szabó János 28-as ventilójának a ismertevén a Rapidofen katamaránnak, amely sajnos tegnap előtt este megsérült, és azért a tegnapi kékszalagon nem tudott részt venni. Mint látják a kedves nézők, nem tudják teljesíteni a versenypályát, annyi vitorlát húztak fel, hogy mivel nem tudnak reffelni, ezért csak ilyen szöget tudnak menni. Tehát érvénytelen a futamjuk. Rozsda, átadom a szót, mit látsz? Tisztán látszik, hogy erősödik a szél és frissül, ugyanis a szárnyas kengurunál csökkentették a vitorlafelületet, a bőszeles vitorlát, amivel eddig közlekedtek, elcsomagolták, és megpróbálják így elérni a maximális sebességet. Az a pozíció, amit Flóra fölvett a hajó oldalán, azt hívjuk trapézolásnak, és ezzel igyekszik egyensúlyban tartani a hajót. Ha fogadást kellene kötni, hogy ki az, aki el fogja dobni még a hajót a mai nap folyamán, rájuk tippelnék, hiszen olykor-olykor inkább a közönségnek játszanak, mint a biztonságra. Azt hiszem, hogy a pálya egyelőre véget ért számukra, de ez nem nagyon zavarja őket, most már csak élvezeti értékből hajóznak. A mosoly önmagáért beszél. Adjuk a lehetőséget a következő hajónak. Pillanatnyilag a 50-50-t látjuk a képernyőn, akik újabb kísérletre fordulnak rá majd a pályára. Ugye jelenleg még nem sikerült jobb időt futniuk, mint a versenyben eddig vezető RSM DTM. Kicsit olyan ez a futam, olyan érzése van az embernek, mint mikor a Forma 1-ben még a tréninget futják, és valahogy a végére tartogatja mindenki a legjobb időeredményt, a legjobb köreredményt, amivel a másnapi első rajtkockát meg lehet szerezni. Itt ezek a fiúk, mint hogyha így próbálnák, hogy még egy kicsit várjuk, hát ha jobb szél lesz, hát ha jobban eltaláljuk az optimális szöget. Ha jól látom egyébként, akkor most az történik, hogy a 50-50 hagyja, hogy a Kaiser Kristófék Extreme 40-ese fusson egy újabb menetet, és hagyják őket egyedül menni a pályán. Egyébként valóban veszélyes is lenne, hogyha ez a két hajó, vagy bármelyik két hajó egyszerre próbálna meg megtenni ezt a pályát. Rendkívül gyorsan mozognak a vízen, ugye az előbb elmondtuk az eredményeket. És akkor most nézzük, hogy mit csinálnak az Extreme 40-esek. Bakonyi Józsefet fogják hallani.
Egyes hajó jelentkezik, Kaiser Kristófék az Extreme 40-esse újra nekifutnak a pályának, szintén nagyon jó tempóba tekerik a csörlőt, adják a kakaót, elkísérjük őket egy kicsit a motorossal, ha sikerül. Nyomjuk a kakaót, nagyon jó frissülés érkezik, figyeljék a kedves nézők, fel fogják emelni egy talpra, ebben a pillanatban kapták meg a frissülést. Korrigálják a vitorlákkal a szélnyomást, elrongyolnak a két sárga bólya között, és most fognak ideérni a móló elé. Nagyon jó tempót mennek, átadom a szót Rozsdának. Rozsda, mit látsz a túloldalról? Megyünk a kettes hajóval a 50 elé. A 50-50 újra elrajtolt. Nagyon komoly tempóban száguldanak egy talpon. Tekerik ők is a csörlőket. Tudták venni a pályát a két sárga bolya között, most haladnak el. És úgy látom, hogy hamarosan a piros bolyánál is vannak. Egy picit megfúrt a hajó, egészen lelassult. Nem tudom, mennyire lehetett innen látni, talán a másik kameraállásból, és most pedig egy picit felélesedtek, és úgy fognak befutni a célvonalon. Érdekessége a mai versenynek, hogy gyakorlatilag 3 olyan hajó van itt, 3 olyan katamarán, amely Kenese-Kesheim rekorder. Kenese-Kesheim rekorder az RSM DTM GC32-ese, a 50-50 katamarán, és a pici F20-as katamarán is. Mindhárom Kenese-Kesheim rekorder. És ebben a sorrendben. Tehát a leggyorsabban a Kenese-Kesheim rekordtávot az RSM DTM teljesítette. Utána a 50-50, majd pedig az F20-as katamarán jön a sorba. Adom vissza a szót. Rozsda, mi a helyzet arra felé? Most kísértük le a 50-50-t a pályáról, és közben szemtanúja voltunk egy elég merész akciónak. Talán a nézők is jól látják, hogy csökkentette a reffelés mértékét az RSM DTM, jó magyar szóval növelte a vitorláját. Én azt gondolom, hogy dupla vagy semmit játszanak Rubikék, hiszen ez már az a szélerősség, ami több mint vakverő. Ebben a szélben mások csökkenteni szokták a vitorlafelületet, nekik meg majdnem teljes takli fönt van. Kíváncsi vagyok a következő akciójukra. 2 kérésem lenne a pálya környezetében tartózkodókhoz. Az első mindenképpen az, hogy a lassabb járású elektromos motorcsónakok térjenek ki az útjából jó előre, hiszen nem biztos, hogy Vándor Robiék a szél erősödésével le tudják reagálni mindig a szükséges hely és a helyszűkéhez kapcsolódó kormánymozdulatokat, úgyhogy bizony résen kell lennünk majd. Jelentkezem. Ismét újabb futam indul, hölgyeim és uraim. Kérem az operatőr kollégát, kapja össze magát, mert nagyon nagy tempóba érkezik az Extreme 40. Talán ennyire még sosem mentek. Nagyon-nagyon komoly fújás van, lassan mi is feltesszük a motorcsónakba a bukósisakot, ha ez így megy tovább. Nagyon-nagyon száguldanak, lassan marketing magasságot láthatunk, hogyha ez így megy tovább, a fiúk annyira megemelik a lúv oldali testet. Rozsda, nálad vannak. Pálya közepén, mi a helyzet ott? Hogy mennek? Megérkeztek a fiúk hozzánk, szinte érzik, hogy pár perc van vissza a versenyből. Egyre bátrabban és egyre kockázatosabban viszik a hajót. Meggyőződésem, hogy a második idő az övék lesz. 50-50, 50 lába ide vagy oda. Ezek a fiúk egyre kevésbé érzik a veszélyt. És most nézzük balra. Szinte teljes taklival jön az RSM DTM.
Egészen odáig, amíg el nem merülnek a fiúk a víz alatt. Megpróbáljuk meg elkapni a következő repcsi üzemmódjukat. Azt hiszem jó, hogyha az Extreme 40-es is elmegy előlük, nagyon gyorsan. Nincsenek biztonságban előtte senki, se elektromos motoros, se vitorlázó, mert ezzel a sebességgel nagyon nehéz kitérni. Egy tapsot megérdemelnek, 2 perc van vissza az időtökből. Visszaadom a szót Bakonyinak. Nagyon nagy érdeklődéssel várjuk, hogy sikerült-e javítani az eredeti időkön. Ugye azt tudjuk, hogy az RSM, ugyanúgy az RSM DTM-et tippelem én, hogy egyelőre még ők vezetnek még valószínűleg az eredeti idejükkel, de még van egy kicsi idő hátra, úgyhogy még mindenkinek talán egy kísérlet beleférhet ezen a pályán, mint ahogy itt lehetőség van a javításra, nem úgy, mint mondjuk a kékszalagon, amely ugyan egy hosszabb távú verseny, de amelyen ugye egy évben csak egyszer lehet elindulni, hát itt több kísérletet lehet tenni, úgyhogy talán még egyszer majd meg fogják ők is próbálni, majd mindjárt megkérdezzük Rozsdát, hogy ő mit lát, mennek-e még egy kört a fiúk. Pillanatnyilag az az egyeztetés folyik, hogy elhiszik a fiúk, hogy vége a versenynek vagy nem, de úgy látom, hogy elhitték végre nekem, hogy abba hagyhatják a rohangálást. De ha jól ismerem őket, egy búcsúkört még ki lehet sírni tőlük. Egy búcsúkör? Oké, jönnek egy búcsúkörre. Az lenne a kérésük, hogy a hölgyeim és uraim, egy borulás, most nézzék meg! Nem! Megúszták! Hölgyeim és uraim, hatalmas tempóval nekifutott a 50-50 a rajtnak, menjünk oda, nekifutott a 50-50 a rajtnak, majd pedig lefúrtak, akkora nyomás érkezett ezekkel a reffelt viharvitorlákra, hogy megakadt a hajó és teljesen felemelkedett. Ebben az esetben szokott az történni, hogy a hajó, hogy úgy mondjam, orra esik, majd pedig oldalra. Tehát egy katamarán úgy borul fel, hogyha lefúr, hogy előre esik, majd pedig oldalra fordul. Az egyik vitorlázó leugrott a hajóról, vagy leesett, a többiek mindenki fennmaradt, de szerencsére nem történt havária. Na ezért kell ezekre a hajókra a bukossakon kívül mindenféle protektorok, mind a motorosoknak, mert bármikor ilyen eset előfordulhat. Hát azt hiszem elmondhatjuk a kedves tévénézőknek, hogy ilyet Magyarországon még senki nem látott. Ez az igazi Forma 1. Itt komoly erő, komoly sebesség és nagyon-nagyon nagy látványosság van. Csodáljuk meg ezt a gyönyörű 50 lábas katamaránt hátulról, a magyar zászlóval a tetején és a magyar címerrel. Gratulálok a fiúknak és Józsa Marcinak, hogy sikerült kihozni ebből a lefúrásból a hajót. Most beállnak a fiúk szélbe, egyre erősödik a szél, körülbelül most már ilyen 6-os fújások lehetnek, 6 bufort alja, körülbelül 40 km/h. Azonnal megérkezett mellénk a teljes mentőcsapat a lefúrás után. Itt van a Rupert, a vízimentők legjobb hajója. Kérem az operatőr kollégát, adjuk a vízimentőknek a Rupert nevű hajóját. Tolassunk vissza? Majd forduljunk. Íme Rupert, a vízimentők legjobb, leggyorsabb és legbiztonságosabb mentőhajója. 2 darab hatalmas teljesítményű Suzuki motorral. Azt hiszem nem túlzok, hogyha azt mondom, hogy ez az a hajó, amelyiken a legnagyobb teljesítményű motor van. 2 darab 250 lóerős. Jól látom? Igen, jól látom. 2 darab 250 lóerős Suzuki motor hajtja.
Azt hiszem, biztonságban érezhetjük magunkat, hogyha egy ilyen motoros kísér bennünket. Visszaadom a szót a stúdiónak. Hát azt hiszem, hogy sporttörténeti pillanatnak lehettünk szemtanúi, legalábbis média szempontból, mert nem hiszem, hogy magyar közvetítésben ilyen eseményt, mint itt ezt a végül, hála Istennek, nem sorra kerülő borulást, hogy bárki láthatott volna, hogy a 50-50 orra lefúrt, és innen kívánjuk a fiúknak, hogy minden rendben legyen, a hajóval is, meg azzal a kollégával is, aki beleesett a vízbe. Úgyhogy ebből is látszik, hogy milyen extrém körülmények uralkodnak most itt a Balatonnál. Ez a szél valóban ultra körülményeket hozott méltóan az Audi Ultra Cup nevéhez, vagyis arról szólt ugye a történet, hogy itt ki tud a leggyorsabban menni, és ki nyeri el a leggyorsabb hajónak járó kupát, és most már itt van a végeredmény is, amit láttuk, az RSM DTM a szárnyaló katamarán nyert 58 km/h csúcssebességgel és 39 másodperces pályateljesítéssel. Mind a két kategóriában. A 50-50 lett a második, amely végül 51 km/h tudott teljesíteni, és a harmadik az Extreme Sailing Team a 48 km/h sebességgel. A pályateljesítés tekintetében pedig a második helyen az Extreme Sailing Team végzett, tehát az átlagsebességük nekik egy kicsit jobb volt, mint a 50-50-é, ők 43 másodperc alatt teljesítették a pályát. Aki szeretné esetleg ezeket a fiúkat közelről is megnézni, annak javaslom, hogy Balatonfüreden a kisfaludi színpadnál legyen ott 7 órakor, akkor lesz az eredményhirdetés, lehet nekik személyesen is gratulálni. Most pedig szeretnénk mindenkinek megköszönni, aki végignézte ezt a versenyt. Reméljük, hogy nagyon jól szórakoztak, nekünk nagyon tetszett, legyenek velünk jövőre ugyanitt. Köszönjük szépen, viszonthallásra, viszontlátásra!